Ha-ho, potenciális villalakók! Mostanában egyre több magát ingatlanosnak beállító ember jön velem szembe a TikTokon. 200 millió és egy penthouse jellegű ingatlant szeretnék venni. Hát, ezt meglepődnél, ez a pénz már nem olyan sok a mai világban. Úgyhogy beleástam magam, hogy milyen a magyar ingatlanos kínálat, és mekkora kontraszt van a magyar és a külföldi ingatlanosok között. Egyből megtaláltam Gábort és Juditot, akik a legcringebb ingatlanosok, és mindenhova kézenfogva mennek. Nézzük, hogyan mutatnak be egy kecót. Az ősi Dakota hagyomány szerint bevonza a vevőket, ha minden szobában cukiskodsz. 83 négyzetméteres lakás eladó. 32 négyzetméteres pizza. Jelenleg ez egy konyha, de könnyen átalakítható egy szobává. Szerintem ez az ember még nem látott konyhát. Ez most jelenleg egy semmi, ami átalakítható konyhává. Nem olyan könnyen. A lakásban egy spejz is található. A spejzt még ők sem merték megmutatni. Ha megnéznénk a spejzet, az nem lenne olyan izgalmas. Gondolkozzatok, hogy mi van bent. Egyes színpad, nyílj ki! Az előszobában nyílik a kádas fürdőszoba. Hatalmas akció van, mindössze 68 millióért vehetsz több évnyi ideggörcsöt. Továbbá nézzük meg a külön nyíló szobákat. De jó, nekem ez a Bonita banános kartondoboz kéne. Az itt található Bonita banános kartondobozok is a vételár részét képzik. Bonita banana, nan, nan, nan. Itt lakott a Donkey Kong. Bonita banana, nan, nan, nan. Ez aztán a home staging, gyerekek! A lakás a tulajdoni lap szerint első emeleten van, de gyakorlatilag a harmadik szinten. Ez azért fontos, mert így a lakás világosabb, mintha csak simán az első emeleten helyezkedne el. Ez azért fontos, mert nem a te tulajdonod lesz, és bármikor kilakoltathatnak. Tekintsünk meg egy nagyon exkluzív, modern lakótelepet is. A lakás 40 négyzetméteres és egy 12 négyzetméteres erkély is tartozik hozzá. Ahonnan a gyönyörű belső kertre láthatunk rá. És a további 200 szomszédra. Nézzünk körbe. Az előszobában minőségi bútorok lettek beépítve. Nagyon ügyesen elmondták azt, amit fotókról is meg lehetett volna tudni, csak a videón még kevesebbet látunk a házból. A fürdőszoba tágas, kényelmes kándor és törölközös szállítóval felszerelt. A tágas fürdőszobából sok mindent nem láttunk, ellentétben az ingatlanos néniből nagyon sokat. A hálószobában akár egy 160-as ágy is kényelmesen elfér. Wow! Innen is kiszakhatunk az erkélyre. Csak a 160-as ágytól már nem lehet kinyitni a teraszajtót. A hálószoba is tartalmaz extrákat, mint például ezeket a hatalmas gardróbszekrényeket. Ebben a hatalmas gardróbszekrényben elfér legalább 2 póló. Úgyis a minimalizmus a jövő, apukám. Ne akarjál jövő útjába ákálni, jó? Egy hatalmas gardróbszekrény. Ez a hatalmas gardrób. Hatalmas gardróbbal. Wow. A mosogatógép, az elektromos főzőlap és sütő, illetve a pultvilágítás a vételár részét képezi. Ha milyen kedvesek már, hogy nem tépik ki a 100 forintos leccsíkot a falból. Ha van leccsík, az kétszeres értékére megdobja a kecót, he. A 40 négyzetméteres plusz 12 négyzetméteres erkélyen rendelkező lakás már 85 millió forint alatt elérhető. What? A szoba nem kicsi, hanem kompakt. És nem romos, hanem kis fantáziával felújítható. Szereted a kihívásokat, akkor ez a te lakásod. A környék pedig nem putri, hanem dinamikusan fejlődő. Dinamikusan fejlődő részéről. Na, nézzünk egy exkluzívat. Csak itt, csak most, csak nekünk. Itt vagyunk a 14. emeleten. Ez egy nagyon szépen, extrán, exkluzívan felújított lakás lesz. Ami nagyon érdekes, ugye az exkluzív világítás, hangulatfény. A kutya fáját, még a spotlámpák is exkluzívak. Ugye az exkluzív világítás. Ez az átadó pult, ha hívhatjuk így, pont arra alkalmas, hogyha itt egy étkező asztalt leteszünk, akkor innen csak simán át lehet adni az ételt. És ez egy szakma. Tehát ezt egy évekig tanulják, hogy ilyen mondatokat kimondhassanak a szájukkal. Ez az átadó pult, simán át lehet adni az ételt. De ezen az exkluzív átadó pulton nem csak átadni lehet az ételt, hanem vissza is, hogyha nem ízlik. The f***ing bass is f***ing raw! Nem is tudom, hogy mi lenne velünk az ingatlanosok nélkül. Nem tudnánk magunktól föltenni egy ingatlan hirdetést. Dupla mosdó, hatalmas tükör, hangulatos háttér. Ez komoly! És ha nem lenne elég, amit eddig láttál, akkor ezt a terasz nézd meg. Csodálatos kilátás a budai hegyekre. De egy gyönyörű szép déli panorámánk van. I like the view. You're my best view. Kíváncsi vagy hasonló nagyértékű ingatlanokra? Akkor kövess be
hogy nem maradj le a következőről. Figyelj, te dobjál be valamit, egy viszkit vagy a faszom tudja mit, csak ne lábatlankodj itt. Na komám, hogyha akkora ingatlanosok vagytok, akkor mutassatok nekem egy exkluzív custom Rick Owens irodát. I'm Kim Kardashian. Of course my whole office is custom Rick Owens. Egy ilyenben akarok mostantól tárgyalni a legkomolyabb ügyfelekkel. Szerettél volna mindig nyugaton élni? Osztrák életérzés Mosonmagyaróvár mellett. A gyönyörű földút is a nyugati osztrák életérzés része. A 2017-ben épült családi házban három szoba és nappali kapott helyet, amiből a teraszra érkezünk ki. Az épületbe bentről ki lehet menni, kintről meg be. Akár az unokatásokat is elverhetjük fociban. Ha megnyertük a foci meccset, eljöhetünk utána kertészkedni is. A kertben lehet kertészkedni, meg focizni is. Ez már tiszta nyugat. Csak arra kell figyelni, hogy egy helyen legyen a foci kapu, meg a veteményes kert. Akár az unokatásokat is elverhetjük fociban. Figyelje, uncsi tesóm, szétbikázom a paprikákat! Ha megnyertük a foci meccset, eljöhetünk utána kertészkedni is. Ha megnyertük a focit, ünnepeljük meg, azt ígyunk meg egy sört. Robotnéni házat mutatsz. Megyünk éppen a harmadik kerületbe, Aranyhegyre, és bemutatunk nektek egy önálló családi házat. Azt nem értem, hogy az ingatlanosoknak miért kell beletenni az autójukat. A potenciális ügyfelekre flexelnek rá. Egy 500 millió forint értékű önálló családi ház hatalmas telekkel. Vagyunk Aranyhegy tetején, gyertek, nézzük meg az ingatlan. Lokáció Aranyhegy, ingatlan érték 500 millió. A nagy ablakoknak és a tájolásnak köszönhetően egy szép világos lakás. Biztos ő építette ezt a házat. Két kézzel rakta a téglákat, festette, gondozta az aranyhegyi ingatlanokat ez a néni. Véglány pedig az ingatlan, és ebben a videóban meg szeretném nektek mutatni az egyik kedvenc megbízásomat. Na ez már egy exkluzív üvegpadló. És egy padlóinket hatalmas megbízményel tett a tulajdonos exkluzívvá, de mégis otthonos sem. Az igazán kemények ezt a padlót feltöltik vízzel, és cápákat raknak bele. És csapóajtót kell beleépíteni, és aki a házi buliban nem szimpatikus, az a halakkal vacsorázik. Odaülsz a bogyózós székre a sarokban. Hogy ezen a széken ültem. Azt onnan nézed, hogy hogyan uszikáznak a cápáid. Az ingatlanban minden a luxus egyében készült el. Miért van spotlámpa a konyha bejáratában a földön? És miért van két különböző burkolat burkolatváltó nélkül? Minőségi belső bútorok és burkolatok jellemzik az ingatlan. Milyen fogyókúra kompatibilis a konyha bejárata? Ide csak a skinny legendek férnek be. A skinny legendeknek meg étkező asztalra úgy sincs szüksége. Az nincs is. A nappaliból ezeken a hatalmas tolóajtókon keresztül jutottunk be a hálószobába. Kicsit amerikai pszichós ez a kecó. Ezen az ágyon csak threesome-okat szabad csinálni. Hip to be square. Innen még valahogy hiányzik nekem egy Bonita banános kartondoboz. Bonita, ez egy 85 négyzetméteres háromszobás lakás. Na, végre egy tehetséges ingatlanos. Ez igen. A fürdőszobából nyílik a mellékhelyiség. Ráadásul kakkantás közben nézheted azokat a részeket a filmekből, amiket áttekersz. Érdekel, milyen stúdiólakást kapsz az 5. kerületben 1400 euróért? Fantasztikus! Ő a legjobb ingatlanos eddig. Nekem ő a kedvencem. Végre egy tehetség. Találtunk egy tehetséges lányt. Van egy kényelmes nappalink. Van egy jól felszerelt konyha. Illetve egy étkező rész. Na, itt kezdődik az ingatlanos szakma quint esszenciája és csimborasszója. Nappali, konyha, meg étkező, mindent elmondott, ami fontos. Mit gondoltok, egy ekkora lakásnak mekkora a fürdőszobája? El fogtok csodálkozni, de hatalmas. Teljesen elcsodálkoztam ezen a hatalmas fürdőszobán. És hogyha azt szeretnéd megnézni, akkor írjál. Nem csak megnézném. Itt vagyunk Budaörsön, a Naphegyen, egy 250 négyzetméteres ingatlanban. Ami a kényelmet szolgálja, és egyből a kikapcsolódást nyújtja, az a jacuzzi. Miért mindenki egyből a jacuzzival kezdi a bemutatást? Ott fogod a legkevesebb időt tölteni. Can you believe we don't have a jacuzzi? Ez pedig az alsó szintű fürdőszoba. Nagyon maffiás ez a fürdőszoba. Tiszta hitman. Te hogyan rendeznéd be? Dolgozónak vagy gyerekszobának? Nincs befejezve a szegély léc. Így mínusz 30% az árból. Fantasztikus ez a Dorina. Neki kéne bemutatni az összes ingatlant Magyarországon. Te kit kínoznál ezzel a kilátással? Írd meg kommentben! Vannak ötleteim. Minden nő álma egy ilyen konyhasziget. Minden nő álma? És vajon holnap is állni fog minden nő?
Itt lakott a Tóth Andi, írta egy magát megnevezni nem kívánó informátorunk. Le is csekkoltam, hogy tényleg ezen a helyen történt tavaly a Jutge harci kutya kiképzés. Mit csinálunk, ha valaki megtámadja anyát? Ez egy jel, hogy be kell költöznünk ide a Dorinával. Együtt kínozzuk majd magunkat a kilátással. Nincs nagy különbség az ingatlanosok meg az MLM-esek között. Igenis lehetséges elérni azt, amit szeretnék. Úgy adják elő magukat, mintha ez valami rengeteg munka lenne, és valami hatalmas háttértudás kellene hozzá. 5 ember dolgozik azon, hogy az ingatlan a lehető legjobb formájába kerüljön, a legjobb anyagok készüljenek, minden anyagot beszerezzünk, mindenki jól legyen tárakoztatva, mindenkinek el legyen minden küldve, amit el, és ezt még sorolhatná, egy ember nem tudná ilyen szinten megcsinálni. Ahhoz a 3 e-mail elküldéséhez én azért még felvennék 10 embert a biztonság kedvéért. Dizájnos, üzerlapos előszobaszekrény. Csodálatos dizájn. Ezt a konyhát nézzétek. Tényleg fantasztikus. De ez a szintű háttértudás tényleg megéri a pénzét. Ez egy szakma. Ebből látszik, hogy joggal kiérdemelte a fiatalember az ingatlan szakértő címet. Dolgozett 20 ország legjobb havál. Nem az az ingatlan szakértő, aki bement egyszer a kész ingatlanba, hanem azok, akik építették és tervezték. És mi az idei cél, mesélj már róla? Az egyik az az, hogy 300 millió árbevétel legyen az irodának. Vajon tényleg az ingatlanok érdeklik azokat az embereket, akik folyamatosan az árbevételükről kommunikálnak? A jó ingatlan ügynökök akár havi több millió forintot is haza tudnak vinni. És a jó ingatlan ügynökök még a pampa fűket is Dom Perignonos üvegben tartják. Könnyen lehet 700 millió fizetésed. Most ügyfeleket keres ezen a platformon, vagy konkurenciát saját magának? Csak 100 milliód van, viszont az 5. kerületben szeretnél egy különleges dunai panorámás lakást? Szoba sem rossz, nagyon szépen fel van újítva. És 100 milkáért alukálhatsz a nappaliban. Mutatom is. Olimpiai Park, Duna, még kicsit látszik a vár is. 100 millióért cserébe 2 percenként elmegy előtted a villamos, és ugyanazt a kilátást látod, amit a villamosból. Kihagyhatatlan lehetőség, én élnék vele a helyedben, mert ilyenek nem rohangálnak az utcán. Itt vagyunk Ezüstvölgye aljába, gyertek velem, nézzük meg ezt a vityilót. Ez itt egy 600 trilliárd forint értékű, kacsalábon forgó palota, hatalmas gardróbbal. Rendelkezik egy hatalmas gardrób szekrénnyel. Ez itt egy hangulatos penthouse jellegű nappali, gyönyörű designer sötétítő függönyökkel. Ezekkel a hangulatos sötétítő függönyökkel a szoba könnyedén besötétíthető. Hoppá! Ha megmondtam, vagy nem megmondtam, gyerekek? Ez itt egy dinamikusan fejlődő szék. Ez a modern, letisztult szék, a fiatalok álma. A fiatalok álma. Ez itt a teriketobája, ez itt anyué. Ez a teriketobája, ez anyué. Osztrák életérzés most. Ez az ingatlan befektetésnek is kiváló, mert már 600 trilliárd forintba kerül. Gyűjtögessé, mert már 700, csumi-csumi. Ez az angyali házunk. Ha tetszett a videó, akkor lájkold, menj le, és küld tovább a barátaidnak. A hatalmas gardrób szekrényeket.